Utószó. Mi történt aztán? Vajon árulás történt? 1944. augusztus 4-én délelőtt 10 és fél 11 között egy autó állt meg a Prinzengracht 263-as számú ház előtt. Egy SS egyenruhás tiszt szállt ki belőle, Karl Josef Silberbauer Oberscharführer, valamint 3 kollaboráns, akik közt ott volt Gesine Gringhöss és Wilhelm Hrodedorst. Több mint 1 óra kutatás után megtalálták a titkos hátsó traktust, melynek bejáratát egy ajtószerűen elfordítható könyvespolc rejtette el. A mai napig nem tudjuk biztosan, feljelentették-e az üldözötteket, és ha igen, kicsoda. Azonban több jel is arra utal, hogy árulás történt. A nácik 7,5 guldent mai árfolyamon körülbelül $45 fizettek a besúgóknak minden zsidó személy után, akit egy bejelentés alapján sikerült levadászniuk. Komoly gyanúba keveredett Wilhelm Heradus van Maren raktáros, akit a háború után 2-szer is kihallgatott a holland rendőrség, de a bűnösségét nem sikerült bizonyítani. Az is elképzelhető, hogy a rejtek helyet véletlenül fedezték fel. Holland történészek szerint nem kizárt, hogy Silberbauer csak azért vonult ki a Prinzengrachti épülethez, mert élelmiszerjegyek fekete kereskedelme ügyében nyomozott. 1944. márciusában Anne 2-szer is említi annak a 2 beszállítónak a letartóztatását, akitől ők is vásárolták élelmiszerjegyeiket. Végső soron nincs cáfolhatatlan bizonyíték arra, mi vezetett a rejtekhely felfedezéséhez. Letartóztatás. A zöld rendőrség, ahogy a náci hatóságokat zöld ruhájukról nevezték, 8 személyt tartóztatott le a hátsó traktusban. Ezzel egy időben Otto cégének 2 alkalmazottját, a bujkáló Frank család segítőit, Viktor Kuglert és Johannes Kleimant is elfogták. További 2 segítő alkalmazottnak, Mieb Giesnek és Elisabeth Bepp Foskelnek nem esett bántódása. A rendőrség a helyszínen talált pénzt és értékeket lefoglalta. Kuglert és Kleimant még aznap az Amstelfeenstwegen található börtönbe vitték, 1 hónap múlva pedig átszállították egy másik amszterdami börtönbe, a Weteringshans városrészbe. 1944. szeptember 11-én bírósági eljárás nélkül hurcolták el őket az Amersfoorti tranzittáborba. Kleimant 1944. szeptember 18-án egészségügyi okokból szabadon engedték. 1959-ben hunyt el Amsterdamban. Kuglernek sikerült megszöknie, de csak 1945. március 28-án, röviddel azelőtt, hogy el akarták vinni németországi munkaszolgálatra. 1956-ban kivándorolt Kanadába, Torontóban hunyt el 1981-ben. Elisabeth Bepp Foskel Amsterdamban halt meg 1983-ban. Mieb Gies kísérletet tett Frankék megmentésére, 1944. augusztus 7-én felkereste a Gestapo amszterdami székházát, és pénzt ajánlott Karl Josef Silberbauernek, hogy engedje szabadon a családot, azonban nem járt sikerrel. Mieb Gies Hornban hunyt el 2010. január 11-én, nem sokkal a 101. születésnapja előtt. Deportálás. A hátsó traktus lakóit letartóztatások után 4 napig az amszterdami Weteringshans negyedben található börtönben tartották fogva, majd átszállították őket a Hollandia északkeleti részén található Westerborki zsidó tranzittáborba. Az 1944. szeptember 3-án induló legutolsó transzporttal deportálták őket keletre, a koncentrációs táborokba. 3 nap múlva érkeztek meg a megszállt lengyel területen található Auschwitzba. Halál. Edith Frank halálát éhezés és végkimerülés okozta az Auschwitz-Birkenaui női lágerben 1945. január 6-án. Október végén Margót és Annét egy evakuációs transzporttal, ahogy a nácik cinikusan nevezték, átszállították a Lüneburger Heidén található Bergen-Belseni táborba.
A táborban uralkodó borzalmas higiéniai állapotok miatt az 1944-45 telén kitört tifuszjárványban több ezer rab vesztette életét, köztük Margot és néhány nappal később Anne. Anne halála valamikor február végén, március elején következett be. A brit hadsereg nem sokkal ezután 1945. április 15-én szabadította fel a belzeni lágert. Hasonló sorsa jutott a hátsó traktus többi lakója is. A holland Vöröskereszt későbbi vizsgálata szerint Herman van Pelst-Vandan 1944. szeptember 6-án rögtön Auschwitzba érkezése napján gázkamrában ölték meg. Otto Frank állítása szerint azonban néhány héttel később, 1944. októberében vagy novemberében gyilkolták meg, nem sokkal a gázkamrák leállítása előtt. August van Pelst-Vandan 1945. április 9-én Auschwitzból Bergen-Belsenbe és Buchenwaldon keresztül Theresienstadtba hurcolták, és onnan talán még újabb helyszínre. Halálának időpontja ismeretlen. Peter van Pelst-Vandan 1945. január 16-án evakuációs halálmenetben hajtották Auschwitzból az ausztriai Mauthausenbe, ahol 1945. május 2-án, alig 3 nappal a tábor felszabadítása előtt vesztette életét. Fritz Pfeffer Albert Düssel 1944. december 20-án halt meg a Neuengamme táborban, ahová a buchenwaldi vagy a Sachsenhauseni táboron keresztül hurcolták. Otto Frank az egyetlen, aki a hátsó traktus lakói közül túlélte a soát, ahogy a holokausztot héberül nevezik. Miután a szovjet csapatok felszabadították az Auschwitz-Birkenaui tábort, Otto Odesszából hajóval jutott el Marseille-be, majd 1945. június 3-án Amsterdamba. Itt élt 1952-ig. Akkor áttelepült a svájci Bázelbe, ahol nővére és annak családja, valamint bátyja is élt. Feleségül vette a bécsi születésű Elfriede Geiringert, lánykori nevén Markowitz, aki hozzá hasonlóan túlélte Auschwitzot, azonban férjét és fiát elvesztette Mauthausenben. Otto Frank 1980. augusztus 19-én 91 évesen hunyt el.